főni alakot. Nem tudom, mit csinál. De alakadt. Hát ez kurva jó. Hogy akadt? Na hát, hello, csöztök, köszöntök mindenkit a mai vlogban. Hát igen, látjátok, itt van mögöttem egy szép hegy. Úgyhogy ma túrázni fogunk, hát onnan jön egy csúnya esőfelhő, de kétlen, hogy gond lesz. Danit elhagytam ott, mert arrafele, mert szeleri a... Leesett a lánc! Leesett a lánc, úgyhogy... Nem tudom, mi van, várok, és vele is beköszönök újra, mert lufta Danit eljönni. Na szóval, főni, köszönj be! Új kamerám van, tudom, milyen szép a múlva. Szépen időség. Ó, de jól néz ki! Köszönöm szépen. Leventél szerint szar. Köszönj be a videóba, mit fogunk ma csinálni, mondd el. Felmegyünk gerincre. Igen, és ennek már nem rossz a hangminősége, úgyhogy örüljetek. Ja, gerinc, és... már nem rossz. Ne. És van egy GoPro-m is, amit felszeretem sisakra, csak azt majd lefele jövetelni fogjátok látni, hogy szerintem ez egy tök jó kis vlog lesz, ha... Nézd csak, Dani, mi van ott? Ne, Léci, nem mutasd be, Léci, most a vlog érdekében nem mutasd be. De te se. Nem, szegények, szép felhők. Úgyhogy elindultunk felfele. Amúgy bocs, hogy így közben pofázok, csak el akartam mondani, hogy bocsánat, hogy mostanában nem volt videó, csak ha nem volt kedvem, nem tudom, vágni, meg úgy felvenni se, ez a videó is már egy olyan két-három, egy kb. Egy hónapja készült, és most jutottam el oda, hogy megvágom, úgyhogy te bocsi, hogy most volt egy kis pihenő, de folytatom a videózást, úgyhogy menjünk is a videó. Nem pont erre gondoltam. Én sem voltam úgy, hogy... akkor főleg nem. Nem erre gondoltam, menjünk tovább. Ott van egy szép út. De nem erre gondoltam, Dani. Menjünk tovább. Léci, menjünk tovább. De arra menjünk már. Léci, kell menjünk tovább. Dani, nem. Végképp nem. Mehetünk vissza. Most már végképp, tám, hogyha buzunk. Srácok, megint jelentkezek, mert hazarohantunk, már kezdett szakadni az eső. Mutatok egy képet, hogy milyen volt kicsit olyan órával eső után. Ezért hazajöttünk, úgyhogy
másnapra olyan kőkemények voltunk, hogy visszamentünk a parkba, a már Genész rám is, és lássátok, hogy mit vettünk fel. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. És hát Danival elkezdtünk egy eléggé hülye csatát, amit hát én nyertem. Hogy találod? Egy pont neked, várj! Hát és abba hagytuk ezt a hülyeséget, aztán hát valami ugratásszerű, de nem olyasmi dolgot csináltunk. Hey, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast sticky, come get high. Csöztök, itt van Dani, hideg van, és megyünk ugratni tovább a Békástóhoz, ugye Dani? Úgyhogy zsa, amúgy ott a rendőrség, police, kijöttek értünk. Így, indexkép. Csinálunk egy pályát, ahol versenyezni fogunk idővel. Most nem pályát, csak hogy mit tudom én, intit le kell menni, ott végig menni, meg ilyesmi, igen. És akkor én időre mutatom meg, hogy mi lesz a pálya, és akkor Zsomból fog kezdeni. Jó, és akkor majd rád adom neked a GoPro-t, úgyhogy menjünk, kezdjük is, mondom, hogy mi a pálya, nézzétek! Én pont visszaértem időbe, nézzük meg, hogy Daninak hogy sikerült. Thank you.
Na szóval kijöttünk Dani testvérrel kátyázni egyet. Úgyhogy ez a mai videó ennyi lett volna, remélem, hogy tetszett, ha igen, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Zsombi Pszilon voltam, szevasztok. Ja, és még mielőtt még elbúcsúznánk, még annyit szeretnék mondani, hogy tervezünk Botival felvenni egy szalonasütős, vlogos, mindegy, nem spoiler ezek, úgyhogy majd meglátjátok holnap vagy holnap után a videót a csatornán, úgyhogy remélem, hogy tetszett, sziasztok! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care.